hogyan készítsünk 10 órait, jön elő újra és újra ez a feladat, mondhatni probléma, és ma erről fogunk beszélni. Kriszti vagyok, az életfűszeres, és 2007 óta foglalkozom egészséges élettel, ételekkel, italokkal, háztartással, úgyhogy most a uzsis videó fog jönni, és vágjunk is bele. Most elmondom gyorsan a tematikát, és aztán utána bele is vágunk a videóba, vagyis nem a videóba, hanem, mert azt én csinálom most itt neked, hanem az ételek készítésébe, meg a csomagok elkészítésébe, lévén, hogy itt van az iskola, meg a munkakezdés, bár én azt gondolom, hogy iskolának hívjuk, de a gyerekeknek ugyanúgy munka az iskolába járás, hiszen rengeteg energiájukba belekerül, hogy ott legyenek és figyeljenek és tanuljanak. Úgyhogy hogy fog kinézni? Úgy fog kinézni, hogy elmondom, hogy mindig fogok mondani kis tippet, trükköt, apropó, maradj velem végig, mert nem lehet tudni, hogy mikor jön a fejemből ki valami ügyes, titok, trükk, tipp, úgyhogy feltétlenül maradjál végig, és ne felejts el feliratkozni, hogyha ügyesnek és jónak tartod ezeket a kis videókat, és neked hasznos. Úgyhogy na, a lényeg az, hogy lesznek ilyen összetevők, hogy mikből lehet összerakni, mi az, ami fontos, hogy legyen benne, vagy én szerintem fontos, hogy a színek legyenek benne, vitaminok legyenek benne, miből álljon össze, és aztán össze is rakjuk. Ma egy sós verziót fogunk elkészíteni, de abból is rögtön mondok, ahogy én magamat ismerem, több verziót, és utána szépen összerakjuk a kis uzsonnás csomagot, hiszen hétfőtől már az iskola is elkezdődik, meg nyilván a szabadságokat, és ugye ehhez igazítják az óvodás, iskolás gyerekekkel rendelkező szülők. A lényeg, hogy most belevágunk. Szóval ugye télen melegítünk, nyáron pedig hűtünk. Ehhez nagyon jó ezek a hőtárolós tasakok, de ugye azok nem teljesen tudják jól megőrizni a dolgokat, ezért ilyen mini jégakukat is bele lehet rakni, és ebben fűteni, és hűteni is lehet, tehát fel is lehet melegíteni télen, most pedig még jó lehűteni. Ugye vannak tojásaink. Ez egy ilyen tojásos palacsintaszerű vagy tortillaszerű lesz, ahogy ezt már mondtam, és megmutatom, hogy hát ha esetleg mondok valami újat, de ahhoz, igen, itt van a vizecske benne, és ugye én azt szoktam csinálni, hogy megveszek, mivel hogy nem csak videókat csinálok, hanem egy elég speciális háztartást vezetek, ezért én általában praktikusan egyszerre nagyobb mennyiséget szoktam, tehát megveszek egy nagyobb mennyiségű tojást, és akkor azt 10-20-at megmosok, és ezt mind le is ellenőrzöm, de hát ugye ez ugye közben változik, és akkor most elmondok olyan dolgot, amit lehet, hogy már tudsz, lehet, hogy hát ha valaki még nem tudja. A tojásokat úgy ellenőrizzük, hogy először is ugye megmostuk, tehát akkor most már semmilyen probléma nem lehet, és belerakjuk a vízbe. Most ezek feljönnek a víz tetejére, ott úsznak. Mondhatnánk, hogy rossz, de majd mindjárt kiderül, hogy miért is van ez itt. Szóval úgy néz ki, hogy ha a tojás a víz fenekén fekszik, akkor az biztos, hogy teljesen friss. Hogyha már így áll, akkor kicsit idősebb a tojás, és ha feljött, akkor vagy idősebb, vagy egyszerűen csak gáz keletkezett benne, amitől még egyáltalán nem biztos, hogy romlott. Én számtalanszor, vagy mondhatnám, hogy mindig, amelyik tojás nem a víz alján fekszik, vagy a víz alján áll, amit biztosan el lehet használni, meg lehet főzni anélkül, hogy bármi gond lenne, mindig külön szoktam felütni, és ezt most is meg fogom tenni. Tehát itt van egy ilyen kis cuki csészike, én ezt arra használom, hogy felütöm a tojást, és megnézem, hogy jó-e. Teljesen tökéletesen egybe van, nem tudom jobban mutatni,
Semmilyen rossz szaga nincsen, tehát nem romlott, nem büdös, nem zárt, tehát kár lett volna kidobni. Úgyhogy mindenképpen ellenőrizzétek le, mielőtt, vagy ellenőrizz le, mielőtt kidobod, mert lehet, hogy egy teljesen jó tojást dobsz ki. Ezek biotojások, SS méretűek, mert kapirgálósak és biók, mert én egy ilyen egy hölgytől veszem, aki házilag magának tartja a kis csirkéket, és ami feleslegben marad, azt én megveszem tőle. Úgyhogy itt nincs az, hogy most XL-es a tojás, amilyen van, olyat veszünk, és ezek SS méretűek. Az azért érdekes, mert hogyha ugye nem mindegy, hogy egy L-es tojás, vagy két SS tojást kell használni ahhoz, hogy mondjuk beterítse a mi kis tortilla lapunkat. Én 3 SS tojást fogok ehhez használni, és mindjárt hozok egy edényt, amiben fel is tudom verni a tojást. Szóval ami tojást itt felvertem, azt belezutyantam, és ezt megteszem most még kétszer, mivel ez gyorsan megvan, ezért ezt itt, na szól a tűzhely, hogy nem tetszik neki a dolog. Ez is teljesen jó. Persze, ha nem eszel tojást, és gluténmentesen és vegán az étkezésed, vagy bármilyen más allergiád van, arra meg ott van. Ezt is megszagoltam, ez is teljesen jó, tehát 3 tojásból 3 az, ami teljesen jó volt, bár följöttek a víz tetejére, úgyhogy semmiképpen nem szabad kidobni semmiképpen nem szabad kidobni őket, mielőtt le nem ellenőriztük. Én ezt most így felverem, van ilyen kis cuki mini habverő, ez alatt már bekapcsoljuk a tűzhelyet, az csípok, és akkor ezt lehet egyébként sós verzióban és édes verzióban is csinálni. Most sós lesz, és akkor ezáltal meg fogom fűszerezni. Ez így már jó, és nem kell nagyon felverni, lehet bele egy kis tejet tenni, vagy ki is lehet hagyni. Én itt most belerakom a sót egy mokkáskanállal, de mindig fel van írva majd a recept. Egy mokkáskanál só, ezt elrakom innen, mert nem szép. Én használok folyékony füstöt, ezt ilyen műanyag flakonba árulják, és én nem szeretem, úgyhogy én át szoktam tölteni, és nagyon praktikus ebbe a fufukába. Egyébként ez egy nagyon-nagyon jól működő dolog, és fújóka, nem gagyi, bár nem volt egy drága, sok helyen lehet kapni, úgyhogy ajánlom nektek is. Szóval ez ilyen füstölt ízvilágot adott neki, meg került bele egy kis só, gyakorlatilag ennyi. Szóval a mai trükk az lesz, hogy ilyen rizslapot fogunk használni. Ez is teljesen mindegy, hogy milyen rizslap. És hát ugye azért, hogy változatos legyen, ne legyen mindig szendvics, majd egyébként fogok olyat is csinálni. 2 darab rizslapot így összeteszünk, és bele fogjuk rakni a rizs a tepsibe, vagy mi ez? Palacsintásütőbe. Viszont vigyázni kell vele, mert azonnal elkezd majd feljönni az alja, úgyhogy gyorsan rá kell majd öntenünk és reménykedem, hogy elég tojású lesz ez a 3. Kicsit túlmelegedett ha felmelegedett a palacsintásütő, akkor vissza kell venni a hőfokot, mert nem kell nekünk majd, hogy olyan gyorsan, nehogy véletlen leégjen a dolog. Na. És ugye itt van alatta ez a tortilla lap, rizslap, és úgy gyorsan el kellett rajta így nekem a 3 tojást, ha neked XL-es a tojásod, akkor lehet, hogy elég, nem tudom, 1 talán nem elég, de akkor 2 lesz és egy kicsit vastagabb. Szóval a lényeg az, hogy mindenképpen így el kell oszlatni. És akkor így várunk vele, és megsütjük. És ha ez készen van, akkor
folytatom tovább. Szóval itt van ez a kis rizslapos, nem is látszik, de mégis ad neki egy tartást, nagyon jó hajlítható, vagy hajtogatható, és ugye eldönthetjük, hogy most ez nálunk vegán majonéz, vagy muster, vagy ilyen nagyon finom, ilyen erdélyi padlizsánkrém, vagy zakuszka, ez természetesen mindegyiket saját magunk is elkészíthetjük, de hát ugye mindent nem tudunk elkészíteni, ezért optimalizálunk. Én ezt most ilyen majonézessel fogom bekenni, és így. Szóval, hogyha ezt így szépen bekentük, akkor eldönthetjük, hogy milyen formátumban szeretnénk elkészíteni, mert én nagyon szeretem, mindjárt megmutatom, hogy milyen formában csinálni. Nem tudom, hogy arról csináltam-e már videót, most nem emlékszem, de ha nem, akkor fogok. Szóval úgy is lehet csinálni, hogy ezt így elvágjuk, és akkor így összehajtjuk, és akkor egy ilyen, vagy félbe lehet vágni, ilyen kisebb, mint egy hamburger, olyan válik belőle, de most össze is lehet ezt így hajtani, vagy össze fogjuk görgetni, ez még nem alakult ki bennem, hogy mi lesz vele. Ugye én most virslit fogok beletenni, és ezt el lehetne dönteni, hogy szeleteket vágunk bele, és úgy, és akkor félbe, de én azt hiszem, hogy most ezt így be fogom tekerni. Ugye nagyon fontos, akár ha gyereknek, akár ha magunknak készítjük ezeket a finomságokat, hogy finomak legyenek, laktatók legyenek. Aki húst teszik, annak ugye jó opció ez a virsli, és akinek nem, az falafelt vagy bármi ilyesmit tud belerakni, és ugye nagyobbaknak meg lehet tenni azt, hogy így csak félbevágjuk. Így fog kinézni. De tölthetünk még bele bármit, én azt külön szeretném majd rakni, a különböző zöldségeket, meg ilyesmiket. Fel is lehet karikázni gyerekeknek, vagy akár magunknak is, hogyha úgy tetszik. De én azt gondolom, hogy két ekkorát már mindenki szívesen fog meg, és akkor esszük. Szóval én most egy ilyen dobozt választottam, ez ilyen kétfakos. Van egy ilyen kis tálca része, meg van egy mélyebb, de többféle dobozt is fogunk használni, mert többféle trükköt szeretnék, meg tippet hozzá elmondani. Ez az egyik dobozfajta, a másik dobozfajta. Egyébként ezt kisgyerekeknek is, meg nagyobbaknak is, mivel azt gondolom, hogy majd minden gyereket, vagyis legtöbbet visznek a suliba, kivéve a nagyobbakat, hát annak mindenképpen azt javaslom, hogy minél könnyebb legyen, tehát műanyag legyen az uzsis doboz. Én most egy olyat mutatok, ami üveg, de ugyanez a méret megvan műanyagból is, és ez így osztva van, tehát ebbe így tudunk rakni különböző dolgokat, sőt, ennek az aljába is, és így, és ez is egy megfizethető áron lehet kapni. És ennek az a jó, hogy ezt le lehet fedni így is, de mondom, ebből van műanyag verzió, tehát ugyanolyan könnyű, meg praktikusan le lehet fedni, ha itthon tárolunk benne egy ilyen bambusztetővel. Úgyhogy ez is lehet, hogy ma sorra fog kerülni, és még van egy folytám, ja még igen. Ez egy család, ami úgy így néz ki. Ennek is ugye osztott része van. Lehet ebbe tenni ilyen kis szószt, vagy ilyesmit, van hozzá evőeszköz, vagy pedig ezt külön tartjuk, és akkor ebbe a részébe szintén tudunk tenni egy kis bármit. És ugye én az osztásokat, azokat, hogyha én szeretnék így kipróbáltam, hogy milyen, mert egyelőre én sem használtam ezt még ilyen formán, hogy ilyen alufóliával fogom én elválasztani az ételeket, mert ugye nem
folyékonyak, tehát nem leves vagy szobosz, és ahhoz, hogy mondjuk egy sósat, vagy egy nasit, vagy a gyümölcsöt, meg a zöldséget elválasszuk, lehet, hogy nem is szükséges, de lehet, hogy ezt így fogom majd megoldani. Van egy ilyen nagyobb, ebbe levest vagy salátát lehet tenni, vagy ezt is így meg lehet osztani, így valamivel, akár egy keményebb kartonnal, vagy valamivel, ami az ételhez érhet, és akkor akár ilyen rákcsát, zöldséget, ilyesmit be lehet rakni, vagy pedig ilyen kis zárható dobozba lehet ilyen kencéket belerakni, mártogatókat, ilyeneket. A dobozok összerakásával nem untattalak titeket, mert nyilván mindenki bele tudja rakosgatni a dolgokat, viszont mindent el fogok mondani. Ugye onnan indultunk, hogy volt a palacsinta, amit ketté vágtam, és azok itt vannak. Itt vannak ilyen egészséges rákcsák, mindjárt megmutatok mindent, hogy mi ez, ezek ilyen rizs, karikák, ez édes krumpli, ez pedig cékla. Nagyon fontosak a színek, nagyon fontosak a vitamin, ásványi anyag, és ezen a ponton mondom, hogy ne felejtsünk el, ide készítettem vitaminokat a gyerkőcöknek adni, mert rengeteg, egyrészt a beltartalma a zöldséggyümölcsnek ma már nem olyan, mint 50 éve, sajnos. Rengeteg káros anyag ér minket, akár a levegőből, meg a zöldségeken is, bár ugye én mindent szódabikarbonás vízzel mosok le, és erről is van a háztartásos, hogyan vezetem a háztartást, arról is van videó, úgyhogy azt is be fogjuk majd ide rakni. A lényeg az, hogy mindent alaposan átmosok, sőt van egy vicces fényképem is, azt majd ide lehet, hogy be fogjuk vágni, amikor én a mosogatógépbe mosom el 50 fokon, szódabikarbonával, belerakom az összeset. Szóval a lényeg az, hogy így néz ki az egyik fele, ez itt cékla, ilyen kis szép lila cékla, csak így nem biztos, hogy látszik. Így talán, igen. És akkor most sok mindent fogok mesélni. Szóval a lényeg az, hogy szerintem nagyon fontos, hogy legyen gyümölcs, ez datója, ami nincs cukrozva, és nagyon fontos, mert ebből rögtön energiát kap a gyerek, és vagy mi is. Tehát, hogy azért mondom, hogy ez nem feltétlen csak a gyerekeknek uzsis, hanem magunknak is. Ebbe ilyen vegyes tökmagokat szórtam, ez is nagyon jó az agynak a tökmag, meg energiát is ad, ugye a szőlő finom és vitamindús, mindenképpen legyen elég sok, ugye másikból is volt már paradicsom, itt is van uborka, ami cuki, de én nagyon szeretem, hogy valamilyen formában, hogyha a szeretünknek csomagolunk ételt, legyen az a gyerekünk, vagy a párunk, vagy mi magunknak, hagyjunk magunknak üzenetet. Ezek a csokik nem egészségesek, ezeket pusztán csak azért vettem meg, mert erre az van írva, hogy imádom a mosolyodat, és én már pedig imádom a férjecskémét, meg az, hogy fontos vagy. Szóval mindenképpen aktuálisan egy jó kis üzenetet hagyjunk a szerettünknek, ha dolgozatot ír, ha vizsgája van, ha felvételizik, ha jókedvű, ha csak szeretjük és imádjuk, és mosolyt akarunk csalni az arcára, mert hogy ez igazából ingyen van, és marha jó szeretni egymást, és jó érzést okozni egymásnak. Ne feledkezzünk meg arról, hogy nagyon fontos inni, viszont hogyha tehát nyilván nem jöhet szóba nálam a különböző cukros üdítők, esetleg ezek a dobozos üdítők, amiket lehet kapni, de arról is kétes eredetük van, úgyhogy miből, meg milyen származékok vannak benne. Lényeg az, hogy egy kis víz, egy kis citromlé, egy kis édesítőszer, vagy méz, az tökéletes. Ugye én nagyon szeretek termoszt használni, télen is, meg nyáron is. Nyilván télen melegen tartom, nyáron pedig nem engedem, hogy felmelegedjen, sőt még egy pici jégkockát vagy fagyasztott gyümölcsöt is szoktam beletenni. Úgyhogy ennél többet kell ugye inni, úgyhogy ilyen műanyag flakonba rakjunk
innivalót a gyereknek. A fermentált léről nagyon sokat beszéltem, most csak röviden mondom el, hogy energiát ad, szomjat old, és vitamindús, mármint tele van pre- és probiotikummal, úgyhogy az is egy nagyon-nagyon jó opció, és semmilyen szörp, meg ilyen műadalékos dolog nem szükséges a gyermekünk, vagy a saját testünkbe, vagy a szerettünk testébe. Ha eljutottál eddig, akkor nagyon szuper, akkor tényleg érdekelt a videó, és akkor, mint mondtam, nyugodtan javasolhatsz, hogy mi az, ami érdekel, mit csináljunk meg, majd fogok jönni következő hasonló ilyen videóval, és ha még nem tetted meg eddig, akkor mindenképpen iratkozz fel, hogy nem maradj le az ilyen jó kis videókról,